Heszlinghegyi Erika, újévi kívánság. Véget ért az esztendő, ajtónkban áll az új, rajtunk rezeg a karácsonykor felszedett túlsúly. Kerek lett a világ, helyett a hasunk, vállunkat nyomja a múlt évi batyunk. A hal már lecsúszott, és vele a remény is, már a világ sem kerek, inkább csak ovális. Békét reméltünk, és kértünk az elmúlt évre, ehelyett bombaszóró drónok szálltak fel az égre. Reméljük, az új év békésebb lesz, talán, és nem lesz hamis félhang a zongorán. Ne legyen drágább, de legyen meg minden, jusson azoknak is, akiknek még nincsen. Kirobbanó formában kicsattanó egészség, kerüljön el minket mindenféle betegség. Bőrünket ne húzza tovább az új esztendő, ne kelljen semmiért sok papír zsebkendő. Virradjon remény minden hajnal fényben, hogy akit várnak, mindig hazaérjen. A jó ember kevés, szülessenek sokan, a szeretet is csak szeretetből fogan. Akiket szeretünk, öleljenek minket, jó ember csak adjon, és ne vegyen el az Isten. A magyar tánc nem hopák, trepák, hanem csárdás. Kívánom, hogy mindenkire jusson elég áldás. Boldog új évet!